megyek rá, gyerünk, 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 gyerünk! Láb közé, láb közé, láb közé. Tomi, nagyon szép volt. Még jobban figyelj a karra. Karra figyelj. Gyerünk, Tomi! Jó! Ötös számú szőnyegen győző Lanza Bravo! Megyek, és le, ügybe alá! Ötös számú szőnyegen szőnyegre áll Budai Krisztián, Vasár és Józsák Árpád. Szőnyegen áll Vigyes Tomi, Óra és nagyon szép volt, ugyanez a meló. Tiéd a lyukó, Tomi, tiéd a lyukó. Volt az oldal, csak nem Vazari, hanem lyukó. Másiknak. Higgadtan, kar. Igen, nagyon jó, figyelj. Fogd le a kart, nagyon jó. Most figyelj, nagyon szép, és húzz tovább. És menj rá, menj rá. Nagyon szép a meló. Tomi, ez megy. Karjára, igen, megtapad, nagyon jó. Tomi, nagyon jó a meló, ugyanez megy tovább. Kettes számú szőnyegen győző Kovács Fanni. Szőnyegen áll Tamás Zsombor, és után jött. Gyerünk, Tomi! Gyerünk! Tomi, karra menjél, először karra fog. Karját lefog. Igen, megvan a kar, nagyon jó. Tomika, mozgasd meg magad felé. Figyelj a bokára, nagyon jó, húzd! Igen, rá, fordul. Fordulj rá, és leszorít. És tart. Gyerünk! Tartod, gyerünk, nyugi, tartsad! Tartsad, nagyon jó! Négyes számú szőnyegen győző Vigyes Nóra. Szőnyegen áll Tücsor Péter és Jászás Nevetre. Magad felé, nem. Megyek, dolgozok rajta. Ne állj föl. Tomi, 10 másodperc van. Ne megy, Tomi! Nem hagyja, hogy fölfogja. Fogd a kezét. Tomi, ne állj meg. Jó. Sziasztok, szia. Tomi, kard. Nem állok. Elmozogni! Indulj! Menj már rá, miért nem mész rá? Győző Vakák Patricia, 5 pontra. Ez az! Szőnyegen áll Kampus Vanna, VHS és